Tavaly január és november között mintegy 50 ezer pár döntött amellett, hogy kapcsolatukat hivatalosan is megerősítik. A házasságok számának emelkedése mellett tavaly csökkent a válások száma is, 2010 óta pedig összesen 23%-kal kevesebb pár vált el egymástól. Egy friss felmérés szerint a párok 70%-a egyházi szertartást is kér, függetlenül attól, hogy a mindennapokban gyakorolják-e a vallásukat. A Barátok templomának plébánosa szerint egyre inkább kitolódik a házasságkötés időpontja. Volt egy, úgy tapasztalom, egy időszak, ami arról kezdett szólni itt Magyarországon is, nyugaton már ismert trend volt ez, a párkapcsolatoknak a dolga, hogy egyszerűen csak párkapcsolatokban élnek. Egyre másra és egyre többen keresnek meg bennünket hosszú, már hosszú párkapcsolatban lévő fiatalok, emberek, fiatal felnőtt korban lévő emberek, ha úgy tetszik, vagy akár érett felnőtt korban lévő emberek is, akik azt mondják, hogy szeretnénk egy pecsétet tenni erre a hosszú párkapcsolatra. 10 éves párkapcsolatban lévők, 15 éves párkapcsolatban lévők megkeresnek bennünket. A házasság mellett a gyermekvállalási kedv is megnőtt az utóbbi néhány évben. Az Emberi Erőforrások Minisztériumának család- és ifjúságügyért felelős államtitkára elmondta, a fiatal házasok adókedvezményét egyre többen ismerik, havonta közel 37 ezer házaspár veszi igénybe a kedvezményt. A havi 5000 forintos támogatás 2 évig jár a fiatal házaspároknak. A gyermekvállalási támogatást pedig azok igényelhetik, akik első házasságban élnek, és legalább 3 év munkaviszonnyal rendelkeznek. Az édesanya, leendő édesanya, nő legyen 18 és 40 év közötti, és amikor majd elkezdik, felveszik ezt a hitelt, és elkezdik, vagy elkezdenék a törlesztést, amennyiben az első baba megszületik, akkor rögtön felfüggesztjük a hitelnek a törlesztését, tehát a hitelt három évig nem kell visszafizetni. Hogyha érkezik a második gyermek, akkor folytatjuk ezt a felfüggesztést, tehát további 3 évre felfüggesztjük a hitel törlesztését, ugyanakkor elengedjük a fennálló hiteltartozásnak a 30%-át. Hogyha pedig a harmadik gyermek érkezik a családba, akkor a teljes fennmaradó tőkerészt elengedjük, tehát onnantól egy fillért sem kell visszafizetniük a fiataloknak. Július 1-től lehet igényelni a családi otthonteremtési kedvezmény kamattámogatott hitelét használt lakás vásárlásához is. Erre vonatkozóan pedig eltörlik a 35 millió forintos értékhatárt, amely korábban a CSOK felvételének feltétele volt, tette hozzá az államtitkár.